úgyis elviszi, utána már nem tudom megfogni. Mindegy, a háti közé megyünk, hogy találnak. Mi? Nézd, csak ott vagyok itt. Nézd, milyen szépek. Szépek azok. Jöjj. 20 sinór, ne szeneked. Hatosban most. Még itt viszánkál erre. Kicsi. Még itt van. Kösd el a végét aztán. Majd nézem. Götzel, nézzük? Jó lesz. Hagyd ne jön meg, jó nagyra. Hadd. Egy évig zárjuk a tovat. Hadd ne jöjjenek! Jön. Jött, ahol ne szedd már. De nem akar belegyük. Ott van alattam még. Kettő is. Tiszta tej, Nem látom.